arra gondoltam ma, nézzük meg, hogy vajon mi a különbség a Coca-Cola meg a Pepsi között. Nézzük meg! Akkor kezdjünk a Coca-Colával, ami a kedvencem. És akkor itt van a Pepsi. Oké, és akkor nézzük meg. Hát, a színük az kb. Ugyanaz. Ha jól megnézzük. Vagy csak lehet, hogy én vagyok paksi. Na nézzük meg az ízeket. Itt van a sima Coca-Cola. Igen, és akkor nézzük meg a Pepsit. Azt már érzem, hogy ez szerintem szénsavasabb, mint a Coca-Cola, meg szerintem csak szimplán lekopizták, és hát adtak egy nevet, hogy Pepsi. Wow, micsoda magic! De várjuk még egyszer. Nem tudom, ez tényleg szénsavasabb, úgyhogy, de én még mindig ez a best. Szóval köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, ha tetszett, dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Én Oliver voltam, és találkozunk legközelebbi videóban. Sziasztok!